Szép napot kívánok mindenkinek! Nagyon örvendünk annak, hogy ilyen magasrangú vendége van a kórházunknak, magasrangú vendégei, hisz itt van Takács Péter államtitkár úr, aki magyar kormány egészségügyi államtitkára, és a megyei sürgősségi kórházunk, illetve a magyar kormány együttműködésében nagyon sok szép dolog történt már eddig is, és a mai nap meglátogatott munkálat még inkább hozzá fog járulni az itt és a környékben élő emberek egészségének a védelméhez. Itt van Vas Levente államtitkár úr, a román kormány egészségügyi minisztériának az államtitkára. És államtitkár úr, tényleg számunkra nagyon nagy részünkre nagy köszönet, illetve nagy segítség az, amit nyújtottatok, mert az, hogy ebből a kórház, ebből a térségből ne kelljen 100-valamennyi kilométerre elmenni, amikor valaki infarktust szenved, az egy óriási lehetőség. Én a saját bőrömön sajnos 2005-ben egyszer átértem ezt, és tudom, hogy milyen volt, hogy vittek el vásárhelyre, ott hogyan kellett akár ide-oda még, régebb úgy volt, még borítékot is tenni, és most a magyar kormány támogatásával, az RMDSZ és a magyar kormány által kötött egyesség, Kelemen Honor Orbán Viktor pártelnökök egyessége mentén, végül itt lehetünk, és látjuk, hogy van egy munkálat. Most ezt nem mutattuk meg, mert még nincs végkész, de hogy látod ezt a munkálatot? Először is nagyon köszönöm, hogy itt lehetek, ez nekem egy nagy öröm. Ez egy olyan projekt, egy olyan cél, amit mindenképpen érdemes támogatni. Ahogy említetted is, itt a térségnek az egy nagy problémája volt, hogy nem volt elérhető időben, ezt úgy nevezzük mi, hogy intervenciós kardiológiai centrum, ahol ugye képes a stáb arra, hogy bemenjen és a koszorú verőered belülről felszabadítsa. Ez infarktus esetében egy kulcsfontosságú dolog. És itt nagyon fontos az, amit úgy hívunk, hogy időablak. Itt az első tünetektől kezdve a beavatkozásig egy viszonylag rövid idő áll rendelkezésre, hogy a szívizmot megmentsék a kollégáink, és ami centrum most itt elkészül, az európai színvonalú, a legmodernebb gépekkel lesz felszerelve, célegyenesben van a munka, ahogy említetted az előbb, most még a sugárvédelmi engedélyek beszerzése van folyamatban, és ha az is megvan, akkor elkezdődhet a munka, és itt nagyjából akkor ez az 500 000 fős populáció, ami a kórház környékén lakik, és így aztán időablakon belül elérhető az ellátás, az ő túlélési esélyeik egy infarktus esetében nagy mértékben nőni fognak. Úgyhogy én azt kívánom nektek, hogy ez a központ minél előbb kezdhessen dolgozni, és nagyon sok életet megmenthessen. Igen, és tényleg nagyon jó volt, és nagyon gyakorlatias az együttműködés. Tehát itt meg szeretném köszönni azt, hogy a Menszán Alapítvány, aminek ugye Táncos Barna miniszter úr a vezetője, ő bonyolították le a teljes beruházást, illetve a gépnek a beszerzését a magyar kormány által biztosított forrásból, tehát volt egy nagyon jó csapatmunka. A kórházunknak felkészült szakorvosai vannak, akik ezt megtanulták már Marosvásárhelyen, illetve vannak további lehetőségek is, hogy itt dolgozzanak emberek. Úgyhogy a kórházi személyzetnek is meg szeretném külön köszönni, hogy tényleg láttak ebben kihívást, mert hiába gondolom, hogy ahogy értettem, az előbb államtitkár úr korábban kórházat is vezetett, tehát lehet a legjobb politikai szándék, a legjobb gép, hogyha nincs egy lelkes munkacsapat, akkor nem lehet megvalósítani. És hogy látta, még egy ilyen kérdésem lenne, hogy láttad, hogy ez a miénk a kis munkacsapat, az milyen szinten van, hogyan dolgozik? Én úgy látom, hogy itt főorvos úr nagyon elkötelezett ebben, és egy olyan fiatalokból álló csapatot gyűjtött maga köré, akikben van potenciál, szeretnének tanulni, megtanulták ezt a szakmát, ezeket a beavatkozásokat, ismerik a gépet, és azt kell mondani, hogy a mögötte lévő számítástechnikát is, hiszen egy ilyen beavatkozás már magas színvonalú IT számítástechnika nélkül nem mehet. Ez egy fiatalos, dinamikus, nagyon jó csapat, és azt kell, hogy mondjam, hogy elképesztő munkát végeztek a kollégák, és készen állnak arra, hogy itt a legmagasabb színvonalú ellátást nyújtsák. És még lenne egy annyi is, hogy hogyan tovább, tehát hogy, vagy most még nem nagyon tudunk beszélgetni folytatásról, de hogy a magyar kormány és itt a székelyföldi egészségügyi ellátórendszer együttműködésében azt gondolom, hogy még van lehetőség, vagy lesz lehetőség együttműködésre. Ez mindig is prioritás, amíg mi vagyunk kormányon, hogy a székelyföldiek egészségügyi ellátása tovább fejlődhessen. Azt hiszem, ez a központi ékes bizonyítéka. Most
ez kezdjen el működni, nézzük meg, hogy hogy megy, és utána meglátjuk, hogy szakmai szempontból, ellátás szervezési szempontból mi a következő logikus lépés, és akkor elkezdjük azt megvalósítani. Igen, és nekünk most a következő nagy álmunk az, hogy tényleg a felsőfokú asszisztensi képzést tudjon elindulni, Sapienc értem, és valamelyik magyarországi egyetem, akár a Semmelweis vagy más egyetemmel együtt, mert itt, ahogy nő a kórháznak a kompetencia szintje, ugye itt most nem tudom, ha lesz időnk, megmutassam, hogy hátul elkészült a helikopter leszállópálya is, és itt azt mondták az orvosok, hogy ezt a helikopter leszállópályát nem azért építjük, hogy innen elvigyék a nehéz eseteket, hanem itt fogadjunk nehéz eseteket, és egyre inkább egyre nagyobb szükség lesz arra, hogy a középfokú ápolónők helyett a vezetői tisztségekben kerüljenek felsőfokú, nem tudom, Magyarországon ott felsőfokú? Felsőfokú is, igen. Nagyon jól látod egyébként, a egész Európában, Nyugat-Európában főleg, most a szűk keresztmetszet az egészségügyi ellátásban, az a jól képzett szakdolgozó lesz a következő 20 évben. Tehát ez egy nagyon fontos és jó célkitűzés, hogy magasan képzett szakdolgozókat tudjunk beállítani a rendszerbe, még bizonyos szempontból az orvosokat is tehermentesítik, egyes orvosi kompetenciákat át is tudnak venni. Most éppen Magyarországon mi azon dolgozunk, hogy mentőtisztek, a magasan képzett ápolók, úgynevezett APN ápolók egyre több olyan kompetenciát kaphassanak meg, amire egyébként a végzettségük, a képzésük följogosítja őket, és hogy ezt végre a gyakorlatban is tudják használni. Ez egy óriás előrelépés, és nagyon jó célkitűzés ez, amikor lesz. Na hát, köszönöm szépen, és akkor várom ebben is, várjuk az együttműködést. Hát reméljük a legjobbakat továbbiak, és gratulálok az új centrumhoz. Köszönjük szépen!